Sziasztok! Gyakorlatilag most már védjeggyé válik ez a hajnali indulás, megint útra kelünk. Az úti cél az pedig Oaxaca állam lesz, és 2 helyre fogunk menni. Az egyik az maga az államnak a fővárosa, amit szintén Oaxacának hívnak, illetve időrendi sorrendben először Mazuntéba megyünk, ami pedig a Csendes-óceánnak a partján található. Egy kicsit kontextusba helyezzük, hogy hol is van ez az Oaxaca nevezetű állam. Délre fogunk menni Pueblától. Ez az egyik legdélebbi állam itt Mexikóban, és nagyon különleges hely a hagyományaival, a saját ételeivel, de nem annyira beépített még ez a déli rész, úgyhogy azért itt ilyen hegyi szerpentinekre is lehet számítani, meg földútra is, úgyhogy a távolság se kicsi, de az útviszonyoknak köszönhetően még hosszabb lesz az út. Nincs más hátra, induljunk neki az útnak. Ez a Dani jelenti, vágjunk bele! Jó reggel! Vagyunk Mazuntében. Megpróbáljuk felfedezni, hogy mi is a helyzet így reggel. Itt lakunk, szuper kis ház. Fölfelé egy kilátó ponthoz, Punta Cometa nevezeti helyre fogunk fölmenni. Gyorsan kihasználom az időt, hogy meséljek itt a helyről, meg az első benyomásokról. Abszolút nem az, amire számítottam. Nagyon-nagyon sokan vannak, rengeteg turista van. Én megnéztem egy-két videót az elmúlt évekből, és nem ilyennek tűnt. Úgy tűnik, hogy itt is mindenhol építkeznek. Nagyon felkapott hely lett most az utóbbi időben. Ennek ellenére azért nagyon kis nyugodt hely, igaz ilyen turista paradicsom itt a Csendes-óceánnak a partján, úgyhogy most már az épületeken is látszik, hogy ugye modernizálják, de ugye azért még sok helyen földút van, szóval van egy ilyen kettős része ennek. Ami nagyon szuper, hogy itt a természetvédelemre nagyon-nagyon odafigyelnek, tehát a víz áramhasználatra nagyon oda kell figyelni, illetve hát próbálnak környezettudatosak lenni, nem szemetelni, ilyesmi. Jóvják a környezetet, nem lehet naptejet használni, hogyha bementek a vízbe, úgyhogy ezek mind ilyen nagyon-nagyon pozitív dolgok. Megérkeztünk, egy 5 perc séta volt az egész, és hát ez a látvány, ez gyönyörű.
óra van, és szét vagyunk már is égve, nagyon-nagyon meleg van. És hát nézzétek meg, hogy gyakorlatilag egy rossz lépés, és ilyen kis ösvényeken lehet eljutni a kilátóhoz. Szóval a központban nagyon sokan vannak, viszont nagy kiterjedésű a tengerpart, úgyhogy nagyon sok ilyen kis eldugott rész van, gyönyörű, és hát kijöttünk reggel, ezért aki szeret mondjuk meditálni, vagy egyszerűen csak egy kicsit szeretne a természetbe gyönyörködni, annak ilyen látványban van része. Ez egy kis darásfészeknek tűnik. Kicsit ijesztő. Nézzétek, az egész kaktusz már száraz és virágzik. Egyébként azt tudtátok, hogy ez ehető. Majd rakok be képet, hogy milyen finomságokat lehet vele készíteni. Mai program pedig, hogy reggelizünk egyet, keresünk egy strandot, és megnézzük azt is, hogy mitől híres ez a település, mitől Pueblo Mágico Mazunte. Környezetben van a focipálya, amit parkolónak használnak. Rengeteg a motor, lehet motort bérelni, azon kevés dolgok közé tartozik, ami egy picit drága itt. Itt egy kicsit már nyugisabb a helyzet, megyünk le a strandra. Beteszem, hogy mi a strand neve pontosan. Itt Mazuntén van legalább 3 ilyen nagy strand. Úgyhogy ki lehet élvezni a tengerpartot. Nem csak meleg van, hanem nagyon párás is a levegő. Úgyhogy nagyon sok folyadékot érdemes inni. Ilyen csendes óceáni hangulat. Itt is megtalálhatóak a tengerpartokon szokásos üzletsorok, annyi különbséggel, hogy a helyi üzletek helyi termékeket forgalmaznak. Erre az államra jellemző művészet az alebrije nevezetű, amilyen faragványok színesre kifestett változata. A térségre jellemző a kávé, kakaó termesztés. Aztán vannak kézzel készült szőtt ruhaanyagok. Aztán a felsorolásból nem maradhat ki a helyi ital, a mezcal sem. Úgy döntöttünk, hogy meglátogatunk egy másik strandot is, negyed órányira levő, Mazuntétól negyed órányira levő Ventanillába jöttünk át. Vannak ilyen kis kollektívónak nevezett buszok, és azok áthoznak 150 forintért körülbelül. Úgyhogy most oda sétálunk, attól különleges a part, hogy más homok van, és valamilyen fém is van benne, mert hogyha mágnessel meg
nézzük, akkor a mágneses tapad. Úgyhogy ez az egyik, a másik pedig az, hogy szörfösöknek a kedvelt helye, úgyhogy kíváncsian várjuk, hogy milyen lesz. Befizettünk egy túrára is, hogy elvisznek minket hajóval. Különböző állatokat lehet látni a vízből. Vannak krokodilok, teknősök, úgyhogy oda tartunk éppen. A Laguna de Ventanilla gyakorlatilag egy mangrove erdő. A légi felvételeken jól látszik ez a sokkal élénkebb zöld színű sáv, ez a mangrove. A mangrovének több fontos funkciója is van, tisztítja az ökoszisztémát, illetve védelmet nyújt az állatoknak és a környéken élőknek is. Hatalmas fa. Csak összehasonlításképpen mekkorák az emberek. Megérkeztünk Ventanilla nevezetű helyre, a partra. Nagyon szuper kis stílusa van. Fagyi, de nancse. Megnézzük majd, ide fölteszem, hogy milyen gyümölcsből van. Los manglares se les conocen en México como bosques desconocidos. Az itt található krokodilok több méteresre is megnőhetnek, és akár ilyen 50-70 évig is élhetnek. Azt tudtátok, hogy a krokodilok egyébként kannibálok is, tehát a nagyobb példányok elfogyasztják a kisebbeket. Cualquier vibración en el agua y fuera de ella ellos piensan que es comida. El de atrás ya es un adulto. Parte de su lomo, espaldas, como lo puedan identificar, tiene pequeñas espinas. Se le denominan como osteodermos. Pero saben, hablando en términos humanitarios, ¿qué son los osteodermos? Son paneles solares. No, como pulmones de la tierra, proporcionan de un 50 a un 60% del oxígeno que se respira. Se le llaman incubadoras naturales.
cambia de coloración en los meses de diciembre a enero, temporada reproductora. Wow. Bueno, ni tan flaco está, ¿no? No. Está más gordo que yo. Está bien bonito. ...2012-ben a Carlota nevezetű hurrikán gyakorlatilag letarolta ezt az egész területet. A helyiek önerőből, a turizmus érdekében, saját érdekükben kezdtek itt fejlesztésbe, fatelepítésbe, teljesen a kormány támogatása nélkül. El cocodrilo acutus. La de arriba, izquierdo arriba. Únicamente las puras patitas la tiene doradas. Ver un pequeño orificio simulando una ventana. Es de ahí de donde proviene el nombre de la comunidad de Ventanilla. Pequeño edificio por donde compran los boletos en Ventanilla. Amiért jöttünk, az, hogy mi fogjuk megkereszteni és útjára engedni a tekiket egy ilyennel. Los mexicanos en la costa de Oaxaca llega a salir la mayor parte del año, pone de 80 a 120 huevos aproximadamente. Tenemos otras dos especies que nos visitan solamente por temporada, no todo el año. La especie de la tortuga prieta o verde del Pacífico y lo que es la laúd, que es la más grande del océano. A kérgesteknős nő a legnagyobbra, elérheti a 2 métert és akár az 500 kilót is. Szia, Teki! No. Ahí vas. Menj a víz vele. Ez az. Szóval ez teszi Mazuntet Pueblo Mágicóvá, a helyiek ezt a jelentős teknős tojás rakóhelyet védelmezik, gondozzák, és minden turizmusból befolyó összeget visszaforgatnak ebbe a gondozásba.
ragadozókat a helyiek elijesztik. Utolsó célba ér. Ez nem semmi élmény a kis tekiket az útjukra engedni. Ha erre jártok, ez ilyen kötelező program. Visszajöttünk a reggeliző helyre vacsorázni. Ha majd kicsit kevesebben lennének. Sok mindent szeretnék mesélni, nem is tudom hol kezdjem. Az első, megérkeztünk a strandról, és az ajtónyitásnál volt egy skorpió. Megijedtem, beszartam minden. De igazából nem volt annyira vészes, egy ilyen, hát egy ekkora volt körülbelül. Fekete ráadásul, úgyhogy azt mondták, hogy az nem annyira veszélyes. De azért nem volt egy jó élmény. Aztán még az emberekről is szerettem volna egy kicsit mesélni, nagyon-nagyon kedves mindenki. Meg ugye mondtam, hogy ez ilyen eléggé ilyen hippi környék, úgyhogy könnyű barátokat találni. Mindenki nagyon laza, és érződik, hogy nem erőltetett, hanem tényleg mindenki nagyon-nagyon kedves a másikkal, mindenki hozzá van szokva ehhez. És nagyon-nagyon sokan vannak, akik egyedül utaznak. Ma volt egy kanadai lány, aki velünk jött egy túrára, becsatlakozott. Akkor a buszon is beszélgettem, ott meg egy kanadai fiúval, ő is egyedül van. Úgyhogy nagyon sokan ráadásul egyedül jönnek, úgyhogy elég különleges hangulata van ennek a helynek. Aztán ez a mai strand, hát ez valami fantasztikus volt. A nyílt óceán, hatalmas hullámok, senki nem volt a vízben, és nem tudom hány 3 méteres hullámok, de tényleg tehát elképesztő volt. Olyan szívó ereje van a víznek, hogy nem tudsz talpon maradni, tehát befele visz, hogyha jön a hullám, és utána pedig hatalmas hullámok. Volt olyan, ami így 3-szor megpörgetett, nagyon-nagyon nagy élmény volt. Akkor osztályozzuk a helyet. Én azt mondanám, hogy egy 10-es skálán ez egy 8-as, és megmondom, hogy miért gondolom így, és miért nem magasabb ez a pontszám. Nem erre számítottam, és nyilván ez nem a helynek a hibája, ez csak egy benyomás, viszont ez az egyik legjobb hely a világon, de tényleg, ami miatt 8-as, hogy a Bentaniai tengerpart, meg az, ami ott van a teknősökkel, meg minden, az egy 10-es volt. És nem nagyon szoktam 10-est osztogatni, úgyhogy csak emiatt mondanám, hogyha tudtok, ide mindenképpen érdemes eljönni. Nekünk most sajnos ennyi idő adatott meg, úgyhogy itt elég sok tengerpart van egymás után, de most csak ennyire futotta. Úgyhogy ha esetleg van köztetek olyan, aki már járt ezen a részen, és van tippje, hogy mi az, ami még nagyon szép, akkor nyugodtan jöhetnek kommentbe az ilyesmik, és akkor legközelebb meglátogatjuk azokat is. De hát ide nagyon sok időt kell szánni, tehát ide 2 nap ez nem elég.